Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok, miről nem beszél, lehet, hogy nem is tud róla. Lássuk, hogy mi az, amiről ő nem tud, vagy nem akar beszélni. Ez itt a kérdés most. Ezt nézzük meg, mit lehet tudni. 3 különböző pakliból, 3 kártyával nézzük azt, hogy mi az, amiről nem beszél a személy, akire gondoltok, és ő, lássuk, mit nem mond el. Ez volt az első pakli, és megnézzük a másikból, hogy mi az, amiről nem beszél, amit nem mond el. De jó, ha tudtok róla. No, és akkor ez a második pakli volt, és akkor megnézzük a harmadikat, hogy amelyik a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, és ez pedig, amit mégis elmondana, vagy tudtatokra hozna, de mégsem teszi. Úgyhogy ez az, amit megnézzünk ebből. Szóval ez a személy mit mondaná el mégis, de nem teszi. És így ezáltal megtudhatjátok, hogy mi az. Mi ez itt? Jó, tehát megvan a 3 pakliból a 3 lap, és akkor lássuk. Az elsőből kijött az érmékásza, a botok 7-es, a szerencsekerék. A másodikból az érmék 3-as, a szeretők, és a kelyhek 8-asa, és ezeket majd később nézzük meg. No, hát jelentős dolgok az, ami vele történik, mert mind a 2 sorban itt van egy nagy arkánum, ráadásul a szerencsekerék, ami a sorsnak a jelölője is, illetve a szeretők, az pedig középen van, tehát mindenképpen egy sors döntést, tehát sors megváltoztató döntést él meg pillanatnyilag. Lehet, hogy meghozta, van akinél már meghozta ezt a döntését, van akinél nem hozta meg ezt a döntést. Minden esetre most egy ilyen időszakját éli, és én most itt azt gondolom innen, hogy egy olyan, amikor meghozza a döntését, egy olyan nagyon hosszú távra szóló, az anyagiakat és az anyagi világot is érintő döntésről van itt szó, ami azzal függ össze, hogy folyamatosan védekezésbe kényszerült, illetve folyamatosan védekezett a környezetével szemben. És ebbe beletartozhattok akár ti is a környezetébe, akivel szemben ő úgy érezte, hogy neki védekezni kell. Mindenki úgy éli meg az életét, ahogy az ő belsejét képes, és bizony ezt nagyon-nagyon sokféleképpen kapjuk születésünkkor. Most pillanatnyilag több mint 8 milliárd ember él a Földön, de nincs közöttük teljesen egyforma ember. Most ennek megfelelően, ha nincs közöttük teljesen egyforma ember, akkor a megélésük is ennek függvényében teljesen különböző lehet. Lehet, hogy csak árnyalatilag különbözik ez a megélés, de lehet, hogy jelentősen eltér attól, amit te gondolsz például, és emiatt érzi úgy, hogy ő neki védekeznie kell veled szemben. Vagy pedig olyan érzéseket váltasz ki benne,
ami őt megijeszti, és emiatt védekezik. Ebben az esetben én látva azt, hogy ilyen jellegű kijelentések miatt emberek akár éveket várnak egy személyre, ilyen esetben én azt tanácsolnám, hogy nem kell várni. Ugyanis nem az a feladatunk, hogy őre megvárjuk, vagy ezt az embert megvárjuk, kivéve, hogyha ő konkrétan ezt kéri tőlünk, hogy várj meg, akkor igen, mert akkor ő azon dolgozik, hogy jön. De ha ezt ő így nem mondja ki, hogy várj meg, akkor ha mi úgy is érezzük, de ő nem mondja ki, az nem jelenti azt, hogy ő ezt akarja. És itt nagyon fontos, hogy ha valaki valamit akar, az ki is mondja. Még ha csak félszavakkal is, de valahogy kimondja. És ha mi mást gondolunk, akkor az ő egyéniségét vonjuk kétségbe, illetve azt, hogy ő képes önállóan megfelelő döntéseket hozni. És például, ha egy párkapcsolatról van szó, vagy például a felnőtt gyerekeinkkel kapcsolatosan gondoljuk azt, hogy hát ugyan ő nem mondta, hogy várjak rá, de én tudom, hogy ő neki erre van szüksége, akkor kétségbe vonom azt, hogy ő képes önállóan dönteni, és képes ezt a döntését, illetve az ő kívánságát felém elmondani. És ha egy ilyen személlyel akarok én együtt lenni, az meg az én döntésem. És ha utána nem az jön be, amit én remélek, akkor meg az is az én döntésem. Tehát itt a felelősségvállalás kérdése merül fel az ő részéről is, és a mi részünkről is, akik itt a másik oldalt nézzük ezt a ki nem mondott gondolatokat. Szóval ezt most valamiért úgy látom, hogy erről kell beszéljek itt, vagy ezért jöttek ki ezek a lapok, de nem is csodálkozom rajta, hiszen a következő legalább 7 éves időszakunk konkrétan erről fog szólni, hogy vállaljunk felelősséget a döntéseinkért, vállaljunk felelősséget magunkért, nem másért, magunkért. És itt, a díszítésem úgy tetszik, ilyen kis Mikulás, illetve nem is tudom, Manó, na mindegy. Kaptam egyszer ajándékba, úgyhogy, és nagyon szeretem. Szóval, hogy itt a felelősségvállalás kérdése ami előjön, és ő védekezik ez ellen. Tehát az is lehet, hogy ő a felelősségvállalástól védekezik, hogy nem meri, illetve mivel nincs abban a helyzetben, hogy döntést hozzon, érzi ő, ezért ő inkább védekezik. És ha mi bele is gondoljuk, hogy ő mi ellen védekezik, ettől még ő nem fogja meghozni ezt a döntést. És itt nagyon fontos ezt a megélésünket, ezt tudatosítani magunkban, hogy attól, hogy mi azt reméljük, hogy ő reméli, ez még nem jelenti azt, hogy az meg fog történni. Úgyhogy a saját csalódásainkat például ilyen almis reményekre építjük, illetve idézzük elő, és ez például egy példaként mondtam el arra, hogy mennyire a mi gondolataink állnak a jelenünk, a megélésünk, az életünknek a történéseinek a hátterében. És ő ugyanígy van. Tehát ő most egy olyan életszakaszt indít, ami hosszú távra szól. Erről mindig az Óz, a csodák csodájából a sárga út jut eszembe, ami a varázsló városába visz, ugye a sárga útról nem szabad letérni, és ez nagyon fontosnak érzékelem itt, hogy a sárga út az egy jó helyre vívő út, tehát amiről ő most dönt, annak hosszú távon meg lesz a pozitív eredménye, a pozitív hozadéka, az ő számára pozitív. Nem biztos, hogy a néző számára is pozitív, ez az ő szemszögéből nézzük,
de egyelőre ő még vagy a saját felelősségvállalásával szemben védekezik, vagy a környezetével szemben védekezik, mert, mert hogy ilyen elakadása van. Itt viszont úgy látom, hogy a sors az közbe fog szólni, vagy ő várja, hogy szóljon közbe a sors. Minden esetre a sors be fog itt avatkozni. Én gyakran el szoktam mondani, hogy én sokszor megtapasztaltam azt, hogy a sors közbeavatkozását, mert hogy ebben az állapotban voltam, hogy nem mertem dönteni, illetve hamis, álságos emberi hivatkozások, kifogások miatt úgy gondoltam, hogy nekem az a jó, és kiderült, hogy dehogy is. Tehát megmutatta a sors, hogy ezek hamis dolgok. Úgyhogy amikor a videókban is erről beszélek, hogy álságos a világunk, ezt azért mondom el, mert pontosan, hogy a sors tanított meg arra, hogy ne higgyek abban, amiben mindenki más hisz, mert az nem igaz, az csak a látszat. Tehát a látszat dolgokban nem érdemes hinni, mert akinek komoly életfeladata, sors feladata van, azt vissza fogja terelni. Márpedig akik úgy érzik, hogy nekik nehéz élet jutott, azoknak biztos, hogy komoly életfeladat van erre az inkarnációra meghatározva, és azt rá fogja állítani könyörtelenül a sors, és akkor én csak azt tudom olyankor tanácsolni, ami nekem hát a könnyebbséget, a megkönnyebbülést hozta, hogy olyankor a Teremtőhöz imádkozni, hogy ő segítsen, mert minden más opció az csak nehezíteni. Azt is kipróbáltam, azért mondom. Minden más opció nehezíti az életünket, akkor jött el a sorsfordulat az életemben, és indult el könnyebb irányba, amikor úgy tisztán és őszintén tudtam a Teremtőhöz imádkozni, kéréssel fordulni másoknál, akik nem hisznek így az Isten létezésében, de tudják, hogy van valami, akkor ők mindenképpen úgy kérjék, hogy segítsenek, és itt bizony akkor jutunk ebbe az állapotba, amikor nem mi akarjuk meghatározni, hogy segítsenek, hanem bármit elfogadunk. Ő még nincs itt. Ezért várja a sors beavatkozását, mert ő erre még nem képes, úgyhogy itt azt lehet látni, vagy azt látom, hogy el fog jönni neki is ez a pillanat, amikor úgymond megkapja a sorstól, amit kért. És itt az érmék hármasával én azt gondolom, hogy az egy kemény munkát jelent. De ez a kemény munka, ez megnyilvánulhat fizikailag is, de megnyilvánulhat tulajdonképpen gondolati síkon is, illetve belsőben. Én most innen, ebből a szögből, ahonnan nézem, én azt látom, vagy úgy látom, mintha ebből az üvegből a fejébe mennének a gondolatok, és ezért mondom azt, hogy őnála ez gondolati szinten is hatalmas munkát fog igényelni, illetve hatalmas változást, nézőpontváltozást fog igényelni, hogy ezt a döntést meg tudja hozni. Mint mondtam, van, akinek nem kell ezt a nehéz utat végigjárni, mert ő képes meghozni a döntéseit. Van, akinek viszont meg kell tapasztalni mindazt a mélységet, amit itt elmondtam, mert hogy csak abban a nagyon lecsúszott mély állapotban lesz képes arra, hogy kimondja ezt, hogy segíts Istenem, és az hozza el a fordulópontot. Minden más opció az nem működik. Ezért beszélek ilyen sokat erről, mert azt érzem, hogy itt nagyon sok embernek fog ez bekövetkezni, és ez az egyetlen megoldás, amíg
amikor teljes szívből és tiszta szívből tudja ezt mondani, és utána is még nagyon nehéz feladatok várnak rá, és az egész gondolatvilágát át kell formálnia, és az nem könnyű. És amikor már, legalábbis én azt tapasztaltam, hogy amikor így a sors beavatkozik, és megtörténik ez az átalakulás, és ez az új úton való elindulás, ugye itt a sárga úton visszaterelnek bennünket a sárga útra, na akkor ott maradni az sem egy könnyű feladat, de egészen addig szoktak így kísérni, ameddig az égi támogatók és segítők, az angyali segítők, itt is látszik a háttérben, ameddig már legalább az első állomáshoz már önállóan is oda találunk. De azt azért tudni kell, hogy ez a munka, ez bizony sok olyannak a hátrahagyásával jár együtt, ami számunkra kedves volt és fontos, és ő neki is azt mutatják itt a lapok, hogy ez érzelmileg nagyon-nagyon meg fogja őt viselni, mert olyan dolgokról kell lemondania, kell hátat fordítania, amiről eddig azt gondolta, azt hitte, hogy ez nélkülözhetetlen az életében. Nagyon gyakran ezt úgy is jellemezhetjük, hogy amire eddig azt mondtam, hogy én szeretem, vagy akire eddig azt mondtam, hogy szeretem, azokat kell hátrahagyni, vagy azt vagy azokat kell hátrahagyni, amiről el sem tudtuk képzelni, hogy igen. Tehát amikor ezt megvárjuk ezt az állapotot, hogy majd a sors intéz mindent helyettünk, akkor azt is kockáztatjuk, hogy olyat is fog nekünk a sors hozni, miután mondtam, hogy miután beindul ez, akkor az már megállíthatatlanul megy tovább a maga útján, ott már az angyali segítőnek átadjuk az irányítást, és nem tudjuk mondjuk a kulcsszót, hogy hogyan megyünk vissza, akkor bizony ez is benne van a pakliban, hogy megmutatják, hogy olyan dolgokról és személyekről kell lemondanunk, akikről azt gondoltuk, vagy azt gondoljuk, hogy arról aztán végképp nem. És ő most egy ilyen folyamaton megy keresztül, nagyon nehéz ez a folyamat. Ezt az energiát, ami itt van, ezt szokták gyászenergiának is mondani. Nem csak akkor, hogyha meghal valaki, nem csak akkor gyászolunk, hanem akkor is gyászolunk, hogyha nekünk kell úgy hátrahagyni helyzeteket, élethelyzeteket, személyeket, ami kedves volt számunkra, és nem mindig önként tesszük meg. Tehát itt én azt érzékelem, hogy neki egy olyan döntést kell hozni, ami vagy-vagy. Tehát nincsen olyan megoldása, hogy a kecske is jól lakjon, meg a káposzta is megmaradjon, tehát nincs olyan, hogy csak jó megoldás. És én azt tapasztaltam, hogy naív dolog azt hinni az életben, hogy vannak ilyen, hogy gyakran vannak ilyen, mindenki megmarad, és még én is megoldom a feladatomat. Amikor lelki lélekfejlődésről beszélünk, vagy az önismeretről beszélünk, akkor főleg amikor így a sorsra bízzuk rá, vagy átadjuk az önismeretünket, a lélekfejlődésünket a sorsnak, vagyis hát annak a módnak, ahogyan megírták számunkra előre az inkarnációs dolgokat, akkor onnantól kezdve már nagyon sokszor látom azt, hogy vagy-vagy választásunk van. Mindenképpen rosszul fogunk érezni magunkat, és nincs olyan opció, hogy jó opció, vagy jól járunk, meg rosszul. Olyan opció van, hogy jól viseljük,
meg rosszul viseljük. És ez tőlünk függ. És nekünk ebben megvan a szabad akaratunk. Mielőtt bárki azt mondja, hogy ez szabad akarat, hol lenne itt van a szabad akarat. A szabad akarat ott működik, hogy mi hogyan állunk ehhez hozzá. Ezt itt nem mutatják a lapok jelenleg, hogy ő ehhez hogyan fog hozzáállni, mert minden egyes személy, mint mondtam, teljesen önálló és megjósolhatatlan, hogy ő mit fog erre lépni. Ez abszolút a szabad akarat része, és bizony néhányszor már mondtam, hogy nagyon nehéz szituációkat is lehet örömmel és szelídséggel és jókedvel és hálával megélni, míg mások esetleg a szuper jó körülményeket sem tudják megélni, mert ők úgy gondolják, hogy nekik több járna. És itt ez a különbség a szabad akaratban, hogy ki hogyan éli meg az adott szituációt. És én megint csak a sajátomról mondom azt, hogy volt olyan életszakaszom, amikor bizony hálás lehettem volna, és nem voltam, és így utólag visszagondolva azt látom, hogy mennyivel másabb lehetett volna az az élethelyzetem, sőt az utána következő is, ha akkor más a megélésem, de ezt nem tudtam, mert nem voltam akkor még ezen a szinten, meg nem volt, aki így elmondja, úgyhogy ezért is mondom, most nem tudom, valamiért itt mondanom kell ezeket, hogy ez nagyon fontos lesz, hogy hogyan éljük meg. És én ebben tudok segíteni, azoknak, akik egyéni konzultációra, meg kurzusra jönnek hozzám, hogy átbeszéljük mindenkivel az egyéni életét, és az én nézőpontom szerint, hogy lehet másképp megélni a dolgokat, és hogy lehet úgy látni, hogy egy szituációt, hogy annak van jó oldala is. Szóval ennek a személynek ilyen a jelenlegi problémája, helyzete. És akkor megnézzük azt, hogy itt a harmadik kártya az azt mondja, hogy ez egy, amit elmondana ugye ez a személy, hogy ez egy nagyon egészségtelen kötődés, egy nagyon egészségtelen kapcsolódás, de igyekszik segíteni magán, igyekszik segíteni azon, hogy az életét megváltoztassa, mint ahogy itt mondtam itt az elején, hogy ő most még védekezik az ellen, a változás ellen, ami vár rá, de már érzi, hogy ez így nem jó neki. És aztán itt a következő szöveges üzenetnél viszont azt mondja, hogy ez egy fent és lent kapcsolat, ami függőséget okoz a számára, tehát hogy egy olyan helyzetben van, hogy egyszer nagyon-nagyon rosszul érzi magát, másszor meg a mennyekben érzi magát bizonyos szituációkban, és talán ez is okozza azt, hogy ő döntésképtelen, talán ez is okozza azt, hogy ő nem mer változtatni, nem tudja eldönteni, hogy most mi lenne a jó, mert hogy ilyen nagyon végletesen éli meg ezt a kapcsolatot, akár veled, akár az ő jelenlegi szituációjában van ilyen kapcsolódás, és emiatt nem tud határozott véleményt, döntést hozni. De a harmadiknál azt mondja, hogy nagyon mély ponton van, teljesen viszi őt, vagy kívülállónak érzi az életen magát. Úgy érzi, hogy abszolút
ki kellene szállnia az életből ahhoz, hogy ő itt bármit is tudjon tenni. Tehát ez, amit ez kifejez, az tulajdonképpen az, hogy nincs meg benne a kellő felelősségvállalás azért, hogy ő döntést hozzon. Tehát azt hiszük, ugye erről sokat beszélek mostanában, mint mondtam, azért, mert az égi energiák erre kényszerítenek bennünket, és én azt látom, itt azt érzékelem, hogy és ezért kell beszélnem róla, hogy a felelősségvállalás most a legfontosabb dolog, hogy megtanuljunk felelősséget vállalni az életünkért, a dolgainkért, és a felelősségvállalás nem csak azt jelenti, hogyha megígértem valamit, akkor azt teljesítem, nem csak azt jelenti, hogy a munkahelyemen elvégzem a dolgomat, hanem azt is jelenti, hogy az életemért is felelősséget vállalok. És ha én rosszul érzem magamat, akkor nem törődöm bele, hogy rosszul érzem magamat, hanem tudomásul veszem, hogy ez valamit jelez a számomra, hogy valamit nem jól csinálok, és valamit változtatnom kell. És főleg, ha már tudom, hogy változtatnom kell, akkor nem azt mondom, hogy jó lesz az úgy is, mert ez nem felelősségvállalás, hanem ez a döntés elodázása, és ha nem tudok dönteni, akkor nem tudok ugye felelősséget vállalni, akkor nem vagyok felnőtt, akkor még gyerekként viselkedem. Tehát a felelősségvállalás valójában ezt jelenti, csak ezt így nem szokták elmondani, mert ez nagyon durván hangzik a mai túlnyálas, nekem túlnyálas, túlságosan látszólagos világban, amikor nagyon piszik akarunk lenni, nagyon jók akarunk lenni, meg elfogadók, de valójában meg nem vagyunk elfogadók, mert akkor vagyunk elfogadók, hogyha én elismerem, hogy ő, a másik ember ilyen, olyan, amolyan, a viselkedése, és én ettől őt még emberként tisztelem, emberként értékelem, mert ő ugyanolyan ember, mint én, és ez a valódi elfogadás, a másik embernek az elfogadása, és persze a magamé is. Tehát amikor nem ítélkezek magam fölött, mert tettem olyan dolgokat, én is a múltban, ami így visszatekintve hát a másik fél számára kellemetlen volt, de én ott és akkor úgy tudtam viselkedni, én ott és akkor csak azt éreztem helyesnek, és ha ott is akkor ennek a tudásnak a birtokában lettem volna, ami most van, akkor biztos másképp cselekedtem volna. De ha nem, akkor is azt cselekedtem, és nem tudom megváltoztatni, és ezért van az, hogy én azt gondolom, hogy nem kell ítélkezni sem magunk, sem a másik ember felett, semmilyen módon se azt minősíteni, hogy ő most hogy beszél, milyen ruhát hord, miről beszél. Ő azt tartja fontosnak az ő életében. Azt tudni kell hozzá, hogy minden ember teljesen különböző feladat sorral érkezik, amit az élete során neki meg kellene tanulnia, megoldania, teljesen különböző feladatsorral, és egyikünk sem tudja, hogy mi az ő feladatsora. Több módszerrel is próbálkozunk megérteni ezeket a feladatokat, például így a kártyaolvasás is egy ilyen módszer, ahol nekem az a szerencse jutott, hogy érzékelem az érzéseket és a gondolatokat, illetve nem én érzékelem szerintem, hanem a segítőmet érzékelem jól, és ő tud nekem olyan módon segíteni, hogy ezt így hozza a tudásom vagy tudomásomra. Mások meg másban szuper jók. Tehát valakinek a kézügyessége jó, és neki azzal van dolga, nekem ezzel. És mindenkinek az lenne a fontos, hogy megtalálja, hogy mivel van dolga, és mi az, amit ő szívvel, lélekkel csinál, és erre helyezni a fókuszt, és ami nem jól működik, azzal meg nem foglalkozunk. Mert az, ami nem jól működik, azt nem erőltetem, mert az biztosan nem az én utam. És ez lenne a lényeg, hogy ezt megtaláljuk, és
és azt látom, hogy ez a személy, aki nem mondja el ezt, amiről eddig beszéltem, ő nincs is ennek tudatában, ő sem. De remélhetőleg hamarosan megmutatják nekik a föntiek, az égi segítők, hogy merre menjen, és talán nem kell elmenni a végletekig, és még előtte tud ő is változtatni a sorsán, és ahogy ti is tudtok változtatni, talán néhány dolgot, amit most elmondtam, azt magatokévá tudjátok tenni, hasznosítani. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok és meghallgatjátok a videót, és azt, ami üzenetet én tolmácsolok. Köszönöm, ha lájkoltok és feliratkoztok a csatornára, ezzel is támogatva azt a munkát, amit csinálok. Ha véleményetek van, azt a kommentben nyugodtan írjátok meg. Ha egyéni konzultációra akartok jelentkezni, akkor az elérhetőséget megtaláljátok a leírásban, és mindenkinek minden jót kívánok addig, amíg legközelebb találkozunk. Sziasztok!